Március 16-án előrehozott parlamenti választást tartanak Szerbiában. A kampány már csak két napig, csütörtök éjfélig tart. A Vajdasági Magyar Szövetség, mint ahogy arról már többször is beszámoltunk, önállóan teljes listával indul a választásokon. Az elmúlt hetekben közel 300 kampányrendezvényt tartottak Vajdaság szerte. Egyebek mellett lakossági fórumokat, mezőgazdasági előadásokat, de voltak piac és családlátogatások, kerekasztal beszélgetések is. A stúdióban szerda reggel 3:49-kor köszöntöm Pásztor Bálintot, a VMS köztársasági frakció vezetőjét. Jó napot kívánok! Hadd kérdezzem meg, fáradt-e nem csak a korai időpont miatt, hanem így a kampány finisében? Egy picit igen, de egyrészt bizakodó vagyok, másrészt pedig jó élményeim voltak az elmúlt hetekben. Valóban közel 300 kampányrendezvény van mögöttünk, és hát ezekben a pillanatokban a műsor ideje alatt folyik a szabadkai program bemutató lakossági fórumunk a Városházán. 6 ilyen program bemutató fórumot tartottunk, ezek aránylag tömegesek és nagyon jó hangulatúak voltak. Másrészt a családlátogatások, megmondom őszintén, a legfárasztóbb része a kampánynak. Ugyanakkor nagyon fölemelő, mert egyrészt az, hogy az emberek beengednek bennünket a házukba, az, hogy vendégül látnak bennünket, és őszintén elbeszélgetnek velünk, mindenképpen fölemelő, és egyáltalán nem magától értetődő. Azt gondolom, hogy nem mindegyik pártnak az embereit engednék be az emberek a házukba, és ez azt bizonyítja talán, hogy bíznak a Vajdasági Magyar Szövetségben. Ezeket a családokat egyébként hogy találták meg? Én azt mondtam a helyi szervezőknek mindenhol, hogy ne VMS szavazókhoz, vagy pedig VMS tagokhoz látogassunk el elsősorban. Szabadka területén szinte kizárólag olyan utcákban voltunk, amelyek nem kaptak még szilárd burkolatot az elmúlt évek során. Nem az ígérgetésről szóltak ezek a találkozók, tehát nem azzal teltek, hogy mindenhol megígértem, hogy már pedig aszfalt lesz itt két hónapon belül, ugyanis a VMS komolytalan ígéretekkel soha nem bombázta a választópolgárokat kampányban sem. Viszont az például, hogy Szabadkán 40 utcának a rendbetétele kezdődött meg néhány nappal ezelőtt, és történt mindez csupán 2-3 hónappal azt követően, hogy új magyar polgármestere van Szabadkának, és egy hónappal azt követően, hogy új városi szervezeti elnök van a VMS élén Szabadkán. Azt gondolom, hogy bizakodással tölti el az embereket, és hát többek között ilyen életszerű dolgokról is beszélgettünk a családlátogatások alkalmával. A gazdaságfejlesztés is egy nagyon fontos programpont. Mit tapasztalt, amikor elmentek például vállalkozókhoz látogatóba, akkor mennyire bizakodóak, mennyire látják úgy, hogy tényleg van esélye az itteni gazdaságnak? Mindenki elmondta, hogy borzasztóan nehéz. Ez nem egy újszerű információ számunkra. Soha nem a VMS lesz az a párt, amely országos gazdasági fő csapásirányokat meg fog tudni határozni. Viszont biztos, hogy már az elmúlt mandátumban is hangsúlyosabban odafigyeltünk a gazdaság kérdéseire. Ez annak volt többek között köszönhető, hogy Pék Zoltánnal bővült a frakció, aki pénzügyi gazdasági szakember, és szeretnénk a jövőben is ilyen kiemelt helyen kezelni a parlamentben a gazdaságot. Elmondtuk a vállalkozóknak azt, hogy a magyar miniszterelnök és a VMS elnöke megállapodása értelmében, ha jó lesz a választási eredmény most vasárnap itt, és április 6-án Magyarországon, akkor több év után újraindulhat az a kisvállalkozókat támogató kölcsönprogram, amelynek köszönhetően közvetlen módon tudjuk növelni a vállalkozóinknak a versenyképességét, piaci bővülését, közvetve pedig a munkanélküliség csökkentéséhez tudunk hozzájárulni. Magyarország, a magyarországi politikusok egyébként is részt vettek a kampányban, többen is ide látogattak Vajdaságba. Remélem, hogy senkit nem fogok kihagyni. Itt volt Répá Zsuzsanna helyettes államtitkárasszony, itt volt Németh Zsolt a tegnapi nap folyamán. Ma Soltész Miklós szociálpolitikai államtitkárral látogatunk Óbecsére, Dreára, Hajdújárásra és Szabadkára. Fazekas miniszter úr is itt volt nálunk, valamint V. Németh Zsolt vidékfejlesztési államtitkár. Ezek a látogatások azt támasztják alá, hogy jó az együttműködés a magyar kormány és a Vajdasági Magyar Szövetség között. Ennek az együttműködésnek konkrét
megvalósulási formái is voltak az elmúlt években. Elég csak a Magyar Nemzeti Tanács ösztöndíj programjára utalnom, vagy pedig az Európa Kollégiumra, az Újvidéki Európa Kollégiumra, amely a következő tanévtől megnyitja kapuit, és azt fogja eredményezni, hogy igen, csak jó feltételek közepette vagy mellett tudnak majd a vajdasági magyar fiatalok Újvidéken az egyetemi karokon tanulni. Magyarország már korábban is segítette Szerbia Európai Uniós útját, a VMS programjában is szerepel az európai integráció. Hogyan tud Magyarország segíteni, és mi az önök célja? Mi célunk az, hogy az Európai Uniós csatlakozási folyamat győzteseként kerüljön ki a vajdasági magyarság. Az elmúlt évek bebizonyították, hogy kisebbségi ügyeket és más típusú fontos kérdéseket is csak az uniós csatlakozás elnyeréséig lehet rendezni. A romániai vagy a szlovákiai magyarok példája, illetve a horvátországi szerbek példája azt bizonyítja, hogy az országok teljes jogú uniós tagságát követően nem lehet kérdéseket rendezni, elég a szlovákiai nyelvtörvényre visszautalni. Mi a magyar kormánnyal folytatott együttműködés következtében arra készülünk, hogy hassunk mindazokra a folyamatokra és azoknak a kérdéseknek a rendezésére, amelyek az elkövetkező években meg fognak nyílni. A következő 4 év az uniós csatlakozás szempontjából kulcsfontosságú, lehet, hogy nem fognak befejeződni a csatlakozási tárgyalások, de biztos, hogy olyan messzire fognak eljutni, hogy azt követően olyan különösebben lényeges kérdések nem fognak már ebben a folyamatban eldőlni. Itt említhetném a részarányos foglalkoztatás kérdését, a hivatalos nyelvhasználatot, a nemzeti tanácsoknak a hatásköreit. Ezek mind-mind olyan kérdések, amelyeket csak az uniós csatlakozásig lehet megnyugtató módon rendezni. Mi ezzel pontosan tisztában vagyunk, mi erre készülünk, és már az elmúlt hónapokban is tettünk lépéseket. Milyen választási eredménnyel lennének elégedettek, mire számítanak, és mit tartanak reálisnak? Mivel a Vajdasági Magyar Szövetségi az egyetlen magyar lista a március 16-ai választásokon, abban bízunk, hogy nagyon sok magyar fog nekünk bizalmat szavazni. Azért magyar a mi listánk, mert a mi listánkon az első, második, harmadik, ötödik, 40. is magyar, de mindenki más is az. Másrészt egy magyar programról van szó, hiszen találkozik az emberek elvárásaival, erről tanúskodik ez a mintegy 300 kampányrendezvény, ami mögöttünk van. Valamint így március 15-e közelettével elmondhatom, hogy a magyar virtus volt jellemző az eddigi parlamenti munkára, ugyanis nem adtunk a 48-ból, nem adtuk alább soha. Ennek következtében arra számítunk, hogy meg tudjuk őrizni az önálló magyar frakciót. 19 év után jöhetett létre 2 évvel ezelőtt az önálló magyar frakció. Ha minden ideálisan működik, és ha kevés olyan ember lesz, aki azt mondja, hogy hát nem tőlem függ, nem rajtam múlik, egy szavazat nem számít, és reméljük, hogy nagyon kevés ilyen ember lesz, akkor akár növelni is tudjuk a létszámot, ami azért lenne fontos, mert akkor Vicsek Anna Mária Újvidékről bekerülhetne a csapatba, a VMS frakciójába, és akkor hangsúlyosabban tudnánk szociális kérdésekkel foglalkozni. Egyébként az, hogy például 5-en vagy 6-an vannak a parlamentben, az mit jelent még a gyakorlatban? Mennyivel mutat nagyobb erőt? 2 dolgot jelent a gyakorlatban. Egyrészt az, hogy plusz legalább egy területet le tudunk fedni, hiszen mi úgy dolgozunk, hogy mindenki legalább egy területet felügyel, vagy pedig követ. Másrészt pedig több időnk lesz majd arra, hogy az álláspontjainkat kifejtsük a parlamenti vitában, és ez egyáltalán nem mellékes. 1 percben még, vagy néhány mondatban a végére, miért menjenek el az emberek szavazni vasárnap? Azért menjenek el az emberek szavazni, mert kulcsfontosságú lesz a következő 4 év. Ha azt szeretnénk elérni, hogy megvalósuljon a zéró tolerancia Szerbiában, ha tenni szeretnénk annak érdekében, hogy a visszaeső bűn elkövetők, magyarán bűnözők ne kaphassanak szociális segélyt, ha azt szeretnénk elérni, hogy ne kelljen bejegyezni a kapcsolható eszközöket a mezőgazdaság területén, hogy a nyugdíj- és egészségbiztosítási járulék fizetésének a kötelezettsége arányban legyen a földterület nagyságával és az abból megvalósuló jövedelemmel. Ha azt szeretnénk, hogy 2017-től ne vásárolhassanak földet az Európai Unió állampolgárai Szerbiában,
ha azt szeretnénk, hogy több pénz érkezzen a magyar laktat területekre, illetve hogy a nemzeti tanácsokról szóló törvény összhangban legyen az elvárásainkkal és az igényeinkkel, akkor ahhoz és mindenhez erős magyar érdekképviseletre van szükség. Köszönöm szépen, hogy a vendégünk volt. Köszönöm a lehetőséget.